Szeretettel köszöntelek benneteket a legújabb kis videómban. Itt mögöttem láthatjátok, most a piros színbe jöttem. Itt a kis bohóc és a belső izzás képeimet tettem most ide, mert ők hangsúlyozzák a legjobban a mondandóm lényegét. Úgy érzem, és nem én vagyok ezzel egyedül itt most ebbe a lélektérbe, a világba, amit alkotunk, hogy az emberiség egy lelki mélyponton van, egy lelki válságban, és mindez a lelki válság tükröződik a világ válságában is, mert hogy nem a világ válsága okozza a lelki válságot, hanem az emberiség kollektíve lelki válsága fogja gerjeszteni azt, amit a külvilágban látunk. És hogy ennek mi a forrása? Én szeretnék magamnak, mindenkinek nem megoldást adni, hanem megoldó kulcsot, méghozzá valamit, amit elmondani és rávilágítani arra, hogy a megoldás bennünk van. Itt léleknek hívják. Bár befele mutatok, mert az út befele vezet, de igazából mi vagyunk benne, hiszen ő nagyobb energia, mint a test. Nos, arról szeretnék beszélni, hogy szabad érezni. Mi az, hogy tiszta érzés, tiszta érzelem? A legfontosabb az, hogy az emberiség, az ember elvágta magát a lelkétől, a belső érzéseitől, mert jött a család, a külvilág, a társadalom, és mintákat hozott, és azt mondta, hogy így érez, ez jó, és ez rossz érzés. Nos, az érzésekben nincs olyan, hogy jó és rossz. Minden belül megélheted azt, hogy rosszul esik maga az átélt érzés, de ez nem jelenti azt, hogy az az érzés rossz. Az érzés azért van, azért rossz, például a félelem, amit megbélyegez a társadalom, elítél, és azt mondja, hogy te most félelmet érzel, hát akkor itt most te valamit nagyon elrontottál, te nagyon gyenge vagy. Nem. Aki képes megélni a saját félelmét tisztán, megengedi magának, hogy az érzés feljöjjön, és ne elemészze, hanem megélje általa, hogy miért is jött ez a félelemérzés, az az ember nem gyenge, az erős. Minden erős ember tud félni, tisztán, nem gyengén. A gyenge félelem az, amikor elutasítjuk az érzést. Az gyengeség. Nos, a tiszta érzelem azt jelenti, és nekem, mint alkotónak ezt nagyon hamar meg kellett tanulnom, megélni, mert az érzékenységet ezzel a világban, amivel megáldott a teremtő, csak úgy tudom elviselni, és szabadon, tiszta lélekkel jelen lenni ebbe a világba, ha megélem. És ezt szeretném átadni most ebbe a kis videóba, hogy ti is ezt hogyan tehetitek meg, amikor érzékeny, mély lelki életet éltek, és sokszor úgy érzitek, hogy ez nehéz, kihívás, és talán még zsákutca. Nos, nem az. Ez egy lehetőség. A léleknek különböző megnyilvánulási formái, áramlásai vannak, ami meg akarja neked mutatni, hogy merre haladj, ő merre mozdul el, mert ő tudja, hogy neked merre kellene menni, te hol élsz, ugyanis minden embernek más a lélek minősége. Mást hoz magával, más az életútja, amit már sok-sok éve, sok-sok élet alatt megtapasztalt, és a léleknek van egy életterve, egy minősége, amit már gyerekkor óta az ember hordoz magában. A lélek vezet. A lélek az iránytű, és neki van egy kis eszköze hozzá, egy csatornája, a szív. És ez a szív itt bent képes vele ugye kapcsolatot teremteni, és a test az az eszköz, ami megnyilvánítja azt, amit a lélek közölni akar. Ugyanis a legfontosabb, hogy az ember megálljon csendben, és megnézze magában, hogy mit érez igazából. Mi van most benned? Nézd magadba. Eszedbe juthatnak dolgok. Az elme nagyon gyorsan próbál
a kérdésre választ adni, mert ő arra van kalibrálva, hogy ő most az adott információk alapján feltérképezzen téged, a külvilágot, abban meghatározza a pozíciódat, és a társadalom, amit rád vetítő, azt lekommunikálja veled. Igen, ez is egy út, de ez nem az, ami téged boldoggá fog tenni. Ugyanis az érzéseid, amik tisztán feljönnek benned, meg kell, hogy éld őket. A legfontosabb, hogyha feljön benned egy érzés, én úgy szoktam csinálni, hogy gyertyát gyújtok, mert a gyertya fénye milyen érdekes. Soha nem azt mondja, amikor belenézel mélyen a lángjába, a gyönyörű sárga fényébe, akkor ő húz befele. Én most gyújtottam, itt nem látjátok, egy kis gyertyát, egy kis mécsest. Szeretem a hangulatát, mert nem arra fog csábítani, mint a külvilág, hogy na most megnézd, hogy kint kiporoszkál épp az ablak előtt, hanem arra azt sugallja, hogy nézd befele, haladj befele magadba. Ez egy eszköz, de segít. Meggyújtod a gyertyát, leülsz, és megkérdezed magadtól, hogy mit érzek most? Mi van most belül bennem? Kétségek? Félelem? Vágy? Öröm? Megrekedés? Ez mind érzelem. A tested az, amelyik azonnal reagál erre a kérdésre, és ő nagyon biztosan tudja a választ. Figyeld meg! Ahogy felteszed ezt a kérdést magadba, az elme egyből ugye elkezd ítélkezni. Nagyon fontos, hogy az érzéseidet, amit te megélsz belül, és ami először felbukkan benned, soha ne ítéld meg. Nem mondd azt, amit tanítottak róla. Például a félelemről, hogy te gyenge vagy. Te rosszul csináltál valamit, te most megátalkotott vagy, mert dühös vagy valamiért. A düh is érzés. Életben tart. Érzel. Köt a lelkedhez. Nem azt mondom, hogy most, ha dühös vagy, menj ki és tégy valami agresszív dolgot, hanem engedd meg magadnak az érzést, hogy megéld, hogy felszínre kerüljön benned, mert ha felszínre kerül az érzelem, akkor az neked egy iránytű megmutatja, hogy valahol mi siklott ki benned, vagy mi az az út, amit már nem tűr el a lelkiismereted, és azt mondja, hogy ebből elég, vagy ezt másképp akarom folytatni. De ha elnyomod és megbélyegzed magad, hogy a düh az egy káros dolog, az egy negatív, pusztító valami, és azt nem akarod megérteni, akkor nem lesz iránytű, ami megmondja benned azt, hogy de hát mit rontottam el. Nos, az érdekessége, amiről igazán most először szerettem volna nektek beszélni, az a vágy természete, ezért vagyok most pirosba, ezért vannak mögöttem azok a képek, amelyek közelebb visznek ehhez a minőséghez. A léleknek van egy tere, amiben ő mozdul. Ő nagyon jól érzi, hogy te miért vagy itt, tudja, hogy mi a feladatod, mit kell tenned, hol élsz te, adott lélek. És a vágyad kétfajta minőséget képvisel. Születhet a lelkedből, az ő forrása, és bizony születhet a félelmedből. Először is meg kell nézned, hogy benned a vágyad, ami van, amire vágysz, mert azt te érzed. Senki nincs, aki neked megmondja, hogy te mire vágysz igazán. Nincs joga ahhoz, hogy megmondja. Tudod, miért nincs? Mert nem lát téged. Nem érzi, hogy te mit élsz meg belül. Te mondhatsz magadról valamit, hogy te mit látsz, mit érzel, hogy viszonyulsz valakihez, és lehet, hogy belül viszont egészen mást érzel. És ez nagyon fontos, hogy tudd magadról, hogy igenis te vagy a megoldás kulcsa. A problémáidnak is a forrása, és a megoldásodnak is a forrása te vagy. A vágyad hozhatod a félelemből, lehet a forrása. Amikor megrekedsz egy helyzetben, félsz, belül úgy érzed, hogy szűk az, amiben vagy, az élettered, a tested reagál. Ha most megkérdezed magadtól, hogy a vágyad az félelemből fakad, vagy a lélek vágyát éled meg, akkor azonnal érzel valamit a testedben. Lesz rögtön egy első testi reakció. Ha azt érzed, hogy mint a tavasz, hogy kirobbansz, hogy ez a vágy tágít, növeli a teredet, hogy
hogy ez a vágy időt ad, hogy nem sürget a vágyad, mert valahogy van benne valami ősi biztonság, akkor tudd, hogy az bizony a lelked vágya, és az az iránytű, azt kell követned. Ha a vágyad szűk, a tested, ahogy a vágyadra gondolsz, hirtelen itt összezsugorít, összeszorul a gyomrod, a torkod, ahol elfolytasz dolgokat, a ki nem mondott gondolataidat, vagy az érzéseidet, mert legtöbbször az a probléma, hogy az érzésedet nem mondod ki, nem a gondolatodat, akkor olyankor tud, hogy a negatív testi funkcióknál a vágy a félelemből fakad, és ez a félelem, ez téged menekülésre késztet. Tehát ez nem az az út lesz, amit követned kell. Mert akkor egy újabb fájdalom alapú vágyat fogsz megélni, és újra azt fogod bevonzani. Tehát, hogyha meg tudod magadban határozni, hogy ez a félelmed forrása, ez a vágy, vagy éppen a lelkednek a útmutatása, a lelked forrása, akkor már is kaptál belül egy segítséget, hogy ezt kell követni, érdemes vagy nem. Most amikor a lélek a vágyon keresztül kommunikál veled, és pozitívan szól, és tehát ő csak pozitívan tud szólni, a tested is, hozzáteszem, mert a test azonnal jelzi, hogy figyelj, itt valami nincs rendben, vagy ez az, itt most lelkesülés van, hit van, remény, és ezt te vagy. Amikor rálépsz a lélek útjára, az mindig lassan és biztosan történik. Nincs sietség, nincs olyan, hogy kell, mert a félelem alapú vágy az éhes. Éhezik benned, éhezik, azonnal akar mindent, és abban lesz titok, abban lesz fájdalom, lesz félelem. A lélek alapú vágyban ott nincs sürgető érzés, ott kibontakozás van, erő van, szárnyal, szinte a föld felett lebegsz, és az az iránytű, amit neked követned kell. Valaha régen, még nem azt mondom, hogy 100 évekkel ezelőttről beszélek, hanem jóval korábban. Az emberiség még tudott kapcsolatba lépni tisztán, finoman, a lelkével. Még volt ez a csend, ez a harmónia a kettejük között, és nem ülepedett rá a világ, ami megmondja, hogy te miben higgy, miről mit gondolj, hiszen mindenhol ez van a világban. Megmondják a társadalmi szinten, hogy mi a jó, mi a helytelen. De hát, hogy mondhatja meg bárki is neked, amikor téged nem lát? Nem tudja, milyen lelki minőséget hordozol? Mit érzel, mit reagálsz valamire? Ezt csak te tudod megítélni, hogy neked mi a jó, neked mi a rossz. Azonosulhatsz azzal, ami veled ugyanúgy rezonál, harmonikus. Tehát mondhatod valaki véleményére, hogy igen, az megérintett, mert azonosulsz vele, mert benned is ugyanaz az a minőség fakad. De van úgy, hogy a társadalom azt mondja valamire, hogy az jó, és te hajlamos vagy az elmével elhinni, hogy az jó, miközben az téged épp rombol, pusztít. A legfontosabb tehát az, hogy az ember mindig érezze, hogy a vágy nem mindig mutatja meg azt, ami jó neked, akkor, hogyha ezt te kideríted magadba, úgy, az előbb mondtam, hogy félelemből fakad, és nem a lelkedből fakad. Amikor a lelkedet követed és az ő vágyait, akkor lépésenként biztosan haladsz, és a következmények pedig rendeződnek. Valahogy minden a helyére kerül benned. Önmagad leszel. Önmagad tiszta fényét követed. És akkor megtörténik valami, hogy amikor a lelked útját járod, és a lelkeddel kapcsolódsz, akkor fogsz tudni mély, tiszta, emberi minőségeket és kapcsolódást megélni másokkal. Voltál már úgy, hogy egy zajos városban leültél egy padra, és volt melletted valaki, aki nem szólt semmit, csak leült és bámulta a fákat, vagy a madarakat nézte, és nézett maga elé. És te akkor ott, igaz, hogy egy 1,5 méterre ültél tőle, amekkora pad, mégis kialakult köztetek valami.
valami mélyebb, mert az a csend valahogy beszédesebb volt. Mint amikor előveszed a mobilod és csetelsz, vagy mint amikor valakit fölhívsz és kommunikálsz vele. Tehát létezik az a belső kapcsolódás, ami, ami hiányzik az embereknek, ami elveszett ebből a világból, és ez okozza a problémát, a világ nagy problémáit, hogy az egyes ember elveszítette a lelkével a kapcsolatot, és a lelke, mivel kívül került, úgymond tőle, így elveszítette a másokkal való tiszta, mély, szuggesztív kapcsolatot, annak a minőségét, amire teremtve lettünk, amilyenné teremtve lettünk, mert ha ez nem így lenne, akkor nem lenne részünk a lélek, az érzések, amit kaptunk a Teremtőtől, mert igenis ezek azok az eszközök, amivel mi tisztán, finoman, eszenciálisan képesek vagyunk ráhangolódni önmagunkra, másokra, az univerzumra, a mindenségre és a Teremtőre. Minél tisztább a kapcsolatod a lelkeddel, annál tisztább a kapcsolatod másokkal és a Teremtőddel, mert a lelked a forrása, és a kapcsolódási legtisztább minősége a forrásoddal, a Teremtővel, aki megalkotta ezt a világot. Én a festészetemen keresztül szoktam kapcsolódni hozzá igazán, nekem segít ahhoz, hogy megéljem azt, amiről az előbb is beszéltem, hogy tisztán megéljem az érzéseimet, letisztítsam, hogy ki vagyok én, mit érzek, és az miből fakad. Szeretnék majd még talán beszélni legközelebb is az érzésekről, a lélek minőségéről. Most a vágyra fejeztem a hangsúlyt, és arra, hogy az embernek mennyire szüksége van arra, hogy megtudja, ki is ő valójában. A festményeimet most így leginkább a vörös színben pompázó képeket hoztam el, mert nekem amúgy is a kedvenc színem. Persze a többit is szeretem, de szerettem volna, hogyha megértenétek, hogy ti vagytok a megoldása mindannak, a hiánynak, amit éreztek belül, ti vagytok az egyetlen olyan érző, tökéletes, különleges lélek, csoda, aki képes orvosolni minden problémáját. Ha mélyen magatokban néztek, és felveszitek a lelketekkel a kapcsolatot az érzéseiteken keresztül. Én megköszönöm mindenkinek a figyelmét, a honlapomat szeretettel ajánlom, ahol olyan festményeket találtok, amelyeket kizárólag is mindig azzal a szent céllal hozom létre, és mindig kérem az angyalokat és a Teremtőt, hogy úgy vezessék a kezem, hogy minden festmény lehetővé tegye egyes léleknek, akivel kapcsolatba kerül, hogy az a lélek képessé váljon megnyílni önmaga felé, saját belső forrása felé, saját szikrádnak legyél te a kulcsa, a megoldása, és a legjobbat kívánom neked, ami téged boldoggá tesz, önmagadat. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, áldás legyen rajtatok.